van még van a sztoriban, akkor nyugodtan tudjuk tovább húzni. Jó? Még azért is parázom, ilyen pánikbeteg vagyok, szóval bevettem egy nyugtatót. De tényleg az vagyok, nem vicces. Mert gondold el, hogy hát olyan pánikbeteg vagyok, Gergő, hogy én úgy költöztem be a villába is, hogy egy pánikbetegséggel. És nekem a villába elvették a gyógyszereimet, és én azért ittam alkoholt. Azért ittam annyi alkoholt. Szóval hogy képzeld el, hogy én úgy költöztem be, még az akkori párom ugye az Ádám volt, nekem volt egy párkapcsolatom. Igen. És az Ádám belevarta a frontinjaimat, mert én akkor frontint tettem a bugyimba. Ezt nem mondod komolyan. De, és tudod, hogy jaj, nem iszok alkoholt egyébként, tehát hogy én gyógyszert vettem be, szóval. Jó. Azt kértem, hogy szeretnék. Jó, ha megengeded, akkor én egy rozéra rá. Nyugodtan. Is egy alkoholt. Na, ez én vagyok, várjatok, tudjátok, Magyarország alkotsága én vagyok. És az Ádám belevarta a bugyimba a gyógyszereket, én annyira beparáztam, mert ugye én elsőnek költöztem be. A beköltözés előtt azt mondta, hogy kibaszom műsorból, és behívott a másik csajt. Mondom, jó, akkor nem akkor veled? Valami Zsanett nevű csaj, meg a Tordas. Szóval, hogy izét tudod, Vera azt mondta, hogy milyen őszinte, és akkor mondom, faszomat az őszinte. Egészségedre. Faszomat vagy te őszinte, az meg izét, itt tudod, ilyen pornós múltja itt van kint, azt izét bent meg eljátszol, hogy milyen szendek is szűz. Jaj, láttad azt a klipünket? Igen. Gergő, a roma csávóval? Tudod, miért vállaltam el? Az valami borzalmas. Tudod, miért vállaltam el, gyerekek? Tudjátok, mennyit kaptam érte? De csak a pénz miatt 300 000 forintot. Így már oké, így már. Így már. Hát amúgy nem vállaltam. Ezt hogy fejtsük, mert ezt is meg fogom kérdezni, ezt nem úszod meg. Jó, oké, te is láttad. Próbált, én nem beszélek, csak a technikát kezelem. De nem adj de a videót az előbb vettem. 3 kilóért bevállaltam. Az előbb a videót, karácsonyra vásároltam. A mulatósan. Ja, a mulató, de azt láttam. Eddig nem néz. Köszönöm. Mindegy, gondold el, Gergő, hogy 6 hónapot úgy bírtam ki pánikbetegen a villában, hogy nem volt gyógyszerem. Azért az kemény, nem? És akkor mióta van ez? 3 éve. Megerőszik voltak. Melyik ezt akartam kérdezni, mikor jött elő? Ja, mindegy, erről nem akarok nagyon beszélni, mert ilyen rossz emlék. És utána jött ki. És én modellkedtem, meg minden, meg ilyen tök vékony is voltam, és nekem olyan sok dolog történt, eltört a kezem nyáron, megcsinálták a mellemet, betörték a fejemet, tudod, arról is olvastál, nem? Ezt is szépen előhúzogatják. Vagy nem is betörték, hanem meglepettek a homlokcsontom. Fú, akkor a cigánypasi, aki kiderült, hogy nemi beteg, 8 hónapon keresztül szerelmes voltam belébe, az meg olyan szerelmes, hogy senki nem tudta az egész országból, hogy van pasi 8 hónap, ez kiderült, hogy 43 éves barátnője van Olaszországban, aki eltartja. Ma voltam izén, tudod hol? Interlabba, tudod mi az? Nem. Interlab? Nemi beteg, teljesen minden izét. Ja, de ilyenekről nem beszélünk. 19 000 forint volt. Az király, de megérted? Hát majd holnap lesz eredmény. Kicsit, hogy van egy jó meg egy rossz hírem, tudod? Nem, de most gondold el, és kiderült, hogy agyba főbe csalt engem, mert full szerelmes voltam belé. Ó, baszki. És ráadásul Roma, pedig én a romákat meg szittem a villába. Akkor ő nem hallotta, hogy nem nézte az a való világot. Ja, tényleg. Mennyi van? Azért hívtunk meg ma téged ide, te általában, mint egy ilyen botrányhősnő vagy nyilván tartva ebben az országban, hol jogosan, hol alap nélkül, szerintem azért vannak átfedések a két ügy között. Hát ma szeretnénk neked fórumot adni arra, hogy ezeket tisztázzad, kicsit kibeszéld azokat a dolgokat, amiket szerinted az újságírók, vagy éppen az újságok kicsit elferdítve, vagy más szavakkal festenek le, mint amit te azt akartad volna, és azáltal más lett a lényege a cikknek. Jó, úgyhogy én azt gondoltam, nem vagyok nagyon ilyen búvár szaki, meg nagyon szokott. Mi a legdurvább, Gergő, hogy tényleg mindenki azt akar, és egyébként tényleg labilis az idegrendszerem, mert már nem bírja ezt a sok. Családomról is beszélni például, hogy nem merek. Azt akarom kérdezni, hogy bírod ezt a folyamatos támadást? Na jó, az idegrendszerem elég labilis, mert állandóan ezek az újságcikkek. Én már leszalom őket, engem nem érdekel, de ennek ez miatt az újságcikkek miatt alig kapok munkát, hogy ki akar foglalkoztatni, hogy ilyen újságcikkeket lát meg. Anyám még azok Békés Csabának. Ezt majd fűzhetjük még egyszer rá. Jó, mert anyám még Békés Csabának, tudom, hogy neked is a szüleid vidéken laknak, és most gondold el, hogy egy vidéki embereknek milyen olvasni ilyen dolgokat. Hát meg figyelj, olyan kommenteket kapok, én is már egyszer felmentem a Bors Online-ra kommentelni, hogy komolyan mondom, ugyanazok kommentelnek, és ezek milyen fasz csinálnak, de komolyan. És például nem nyilatkoztam a Borsnak, és a Bliknek sem múlt héten, és a Bors megjelentett egy ilyen cikket, hogy végigvának ölnie kell. Azt néztem is itt. És azért, mert az a Földvári Zsófi, tudod ki az? Valami borsos geci újságíró. Nem, nem az a rövid az a buzicsaj, igen, a leszbi. És hogy ilyeneket mondott, hogy felhívta apámat, hogy nekem pszichiátriának, és mindenki azt akarja elérni, hogy bemenjek a gyógyóba. És BB évát akarnak velem csinálni. Tudod, milyen nehéz ezt azért kezelni? Nem csodálom, a borlán, mert akkor ezt nem tudom, nem mentél a kórházba? Nem, mert sima zúzódás. Hát az nem biztos, mert képzelni. Nekem tudod, hogy derült ki, hogy homlokrepedésem van? Mert egyébként megpofoztak. De az mi volt az a sztori? Hát az meg... Hát most nem pont aki elhozott most egyébként az a csávó. Ezen gondolkodtam, mert az volt, hogy rémben, hogy van idősebb csávó, és egy időszak igen, most
átérőhozottam, nem tudom, hogy de mindegy, most nincs lakásom jelen pillanatban, és egy kurva sok dolgom van itt Budapesten, itt keresem a pénzemet, tudom. De most van egy valakiről széltem, mert tök szerelmes vagyok benne, és most a héten lesz ki nekem fullok a térletek, és most ment haza, mert Szlovákiában voltam, nem hogy mindegy, nem volt, de szeretem, hogy megszeretek. Nem vagyok egyszerű, csak mindig volt az, és a kép akkor mondtam, hogy ez a felépés dolog miatt volt a cigány gyereknek, mert a cigány gyerek szintén a szomszédunk volt, szóval hányfordul akkor. Úgyhogy, de nem nézd ki cigányt, akkor mutatok róla képet Facebookon, hogy kurva jó pasi. Na mindegy, úgyhogy nekem így az életem, így úristen. Egyébként még a barátom azt mondta, hogy ez itt tele voltak a végig kurvákkal, meg nem bírom elviselni. Én úgy beszoktam szólni nekik, hogy engem egy is érdekel, hogy múltkor voltam az Ulimúriba, tudom, hogy a barátom volt a Niki volt, nem? A Nikó egy darabig. Nikó, aha. Egy darabig. Elkezdik, gyere már én kérem készek is. Hagyjál már, bazd meg, pánikbeteg vagyok, de... És nagyon szép volt. De valami cuccos barátja van most. Nem tudom, most valaki összejött valami, az is valami Gergő vagy Gergely. Csáva is azt láttam a képeket. Cuccos, mert a Ricsi felhívott engem karácsonykor, volt pasia, így felköszöntött, meg boldog karácsonykor, azt mondta, hogy valami cuccossal van. Hát gyönyörű. Mondom, hagyjál már, Isten őriz. Én cuccoztam 18-tól 20 éves koromig, nekem elég volt. Mindent kipróbáltam. Csak 18? Csak 20 éves koromig? Hát 21. Hát jó, néha azért így a hatások voltak. De az ilyen extázi, meg ilyen minden. Jó, heroin nem meg is jó. És ilyen jártam ilyen home klubokba, meg Sárendra, meg ilyenek. Home még én is. Ja, mi volt? Hyperspace. Ott sosem voltam, én a Home-ba jártam annak idején, meg a Pacsa. Én is. Akkor volt ez a korszak tényleg. Meg szép idők basszus. Siófok flirt. Flirt, Palász. Pont, ugye hát nézd, először is azzal kezdeném, hogyha mondjuk tényleg nem lett volna ez a pánikbetegségem, és úgy költözök be a világba, akkor lehet, hogy másképp alakultak volna a dolgok, és nem lett volna rólam ez az alkoholista titulus image, mert ugye sokszor azért is nyúltam a pohárfenekére, egyébként ezt nem mindenki tudja, de én ezt elmondtam fórumokon, mert ezt senki sem tudja nálam jobban, hogy egy pánikbetegnek, hogyha elveszik a gyógyszereit, akkor az alkohol az valamilyen szinten feszültségoldó hatást ad. Hát mindenkinek alapvetően. Mindenkinek alapvetően, igen, de hogyha valakinek rájön egy ilyen erős pánikroham, főleg, hogyha be van zárva és lehúzzák a redőnyöket, volt egyszer egy nagyon durva pánikrohamom. Tehát nyilván így mentem volna be, hogy mondjuk nem vagyok pánikbeteg. Miután pedig kijöttem, pont ebből a betegségemből kifolyólag több rendezvényen vettem volna részt, jótékonysági helyekre mentem volna, egyébként most is hívtak jótékonykodni, tehát a Helypálgyermekkórházból lesz egy ilyen esemény, és több lehetőséget használtam volna ki, ahelyett, hogy mondjuk csak hakniztam volna, vagy buliztam volna. Ilyen dolgok. Több emberrel ismerkedtem volna meg, akik így a médiában forognak, és normálisabban próbáltam volna ezeket a dolgokat csinálni. Mennyire, miben tudnál te jótékonykodni, vagy mondtad, hogy most mész a Hempál gyermekkórházba? Igen, én arra jótékonykodni? Hát én arra gondoltam, mivel mi sem egy gazdag családból származunk, és tudom, hogy most válság is van az egész országban, és tudom, hogy milyen nélkülözni. Én arra gondoltam, hogy a fellépéseimből, amiket majd fogok keresni mondjuk, ahova meghívnak engem, mint fellépő, vagy haknézás, vagy ilyesmi, vagy egyéb dolgok, én abból 10-15 ezer forintot mindig fel szeretnék ajánlani a gyermekkórháznak a részére. Jó, hogy mondtad ezt a haknizás meg fellépés dolgot. Megjelent egy cikk, nem? Igen, BB árulja magát 100 000 forintért per éjszaka piacozódtad magadat. Emögött mi volt? Na figyelj Gergő, egyébként igen, valóban kiírtam ezt a honlapomra, de mi VV-sek nagyon jól tudjuk, illetve előadók, jó, minket idézőben fikázni. Előadók azért igen, az azért mondom, nem mi vagyunk az előadók, ugye minket fikázni fogtak, mert egyébként az SP egyszer szólt nekem, hogy mi produktunk nélküli üres celebek vagyunk, mondom, köszönöm szépen SP, nem ismertelek téged, de ezek után se akarlak, nem mindegy, nem a szívem csücske. Szóval, hogy ugye az előadók is, meg mondjuk a VV-sek is szoktak járni haknizni, akkor ezt így külön választom. És akkor ugye mindenki természetesen, hogyha elhívnak egy szórakozóhelyre, azt nyilvánvalóan ott ki vagyunk fizetve, mert nem azért hívnak el, hanem azért, hogy szórakoztassuk a népet, stb. És én ennek folyamán írtam ki ezt a hivatalos oldalomra, és képzeld el, hogy körülbelül 150 megkeresésem érkezett, a legdurvább egy félmilliós ajánlat volt. Hoppá, vigyáztam? Igen, egy félmilliós ajánlat volt a legdurvább ajánlat. A másik dolog az meg, hogy másnap az újság így közli ugye az újságcikk, hogy VV Éva árulja magát 100 000-ért, de egyébként ezt nagyon jól tudod te is, Gergő, hogy az újságot el kell adni, és címlapon mivel ha mással nem lehetne eladni, mint ezzel. Tehát semmi ilyesmi nem volt, hogy én mondjuk a testemből élnék, vagy olyan dolgot csináltam
csinálnék esetleg. Egyébként hozzáteszem azt, hogy a B betűs újságot már március óta perlem az ügyvédemmel. És mit gondolsz, lesz ennek számodra pozitív kimenetel? Hát nem tudom, de már annyira elegem van tényleg ezekből a hazugságokból, mert ezek, komolyan mondom Gergő, hogy ezek által, a hazug újságcikkek által nem jutok munkához, vagy nem bíznak bennem, nem akarnak hívni helyekre, akkor személyiségi jogaimat megsértik, rágalmaznak, nem kérdeznek meg, stb. És egyszerűen már rohadtul elegem van, komolyan mondom, hogy úgy jelentetne meg újságcikket, hogy hazugságot közölnek, és ráadásul még a Fókusz is múlt héten megjelentette, ami egy 2 milliós nézettségű műsor, hogy megjelentette ezt az újságcikket úgy, hogy nem is értekeztek velem, hogy ez egyáltalán igaz-e ez a hír, szóval egy kicsit bekattantam erre. Az RTL-nél te milyen státuszban vagy most? Ők foglalkoznak veled, vagy? Dehogy foglalkoznak. A Béci is megmondta, nagyon intelligens és kimondottan precíz videóban a BTV-n, mindegy, hogy én vagyok az RTL Klub, illetve Magyarország szégyen. Hát ő nem túl kulturáltan nyilatkozott, de hát a Bécitől ezt már megszokhattuk. Nem az eszét szeretjük, ugye? Hát Senki nem kap pénzt, csak ezt a hallgatók tudják, mert nagyon sokszor megkapom a kommentekben, hogy én 50-60 ezer forintokat kapok ezekért az újságcikkekért. Jó, akkor add majd meg az újságíró számát, mert nekem is kell. Jó, oké. Na, nézzük akkor ezeket a bizonyos cikkeket, szemezgessünk itt, mert most lehet itt egy 3 oldalon keresztül, meg a másik B betűs pirosnál is egy csomó helyen kidobott. A BV Évának ölnie kell, hogy segítsenek rajta. Na, hát segíthessenek rajta, bocs. Ez egy nagyon durva újságcikk, képzeljétek el, kiírtam a gyönyörű fotót. Ez egy tök jó kép róla. Igen, egyébként igen, ez egy pont egy Playmate Park. Andorral a háttérben, ez a buli nincs sok. Igen, tudom, találkoztunk. Akkor már nem voltam józan. Tényleg nem iszik. Na mindegy, az a lényeg, hogy képzeljétek el, hogy felhívott előző valónap egy újságíró hölgy a B betűs újságtól, hogy felhívta az én édesapámat, aki azt mondta, hogy kényszer pszichiátriára akar küldeni, illetve kórházba fog kerülni. És mondom, hogy micsoda, mondom, miről beszélsz, mondom, tegnap írtam ki a hivatalos oldalamra, hogy nem szeretnék az újságíróknak nyilatkozni, szeretnék kivonulni a médiából, és hagyjanak engem békén. Mondom, ne haragudj, hogy miről beszélsz. Erre megjelenik, gondolom, bedühödött rám az újságíró hölgy, és akkor megjelenik másnap egy ilyen újságcikk. És utána kapom a savat a kommentelőktől. Említetted az elvonó kórát, ezzel mi újság? Tervezed, nem tervezed? Hát most azt képzeld el egyébként, Gergő, hogy másfél egy kortya alkoholt sem ittam. Na, az tök jó. Ja, szerintem is. Azért nem akarnék bemenni ilyen pszichiátriára, hogy mondjam, igazából, tök őszintén megmondom, én attól félek, hogy ott aztán tényleg megbolondulnék. Igen, azért ilyen helyeken gyógyszerhez nyúlnak leginkább. Persze, meg láttam ott kaptam. Hát igen, meg én egyébként minden héten járok a pszichiáteremhez, hát nem minden héten, de gyakran járok a pszichiáteremhez. Szükséged van rá, vagy tanácsolták? Nem, nagyon jó barátom is, tehát hogy nem csak pszichiáter, hanem barát is, érted? És nagyon sok mindenben tud nekem segíteni, amit ki tudok így belebeszélni ilyen dolgokat. És azon gondolkoztam tényleg, hogy ha én oda bemennék egyébként esetleg, hogy ott nem bolondulnék meg, érted? Tehát, hogy én megpróbálok egyedül, mert én erősnek érzem magam azért annyira, hogy egyedül megpróbáljam ezeket a dolgokat leküzdeni. Na, akkor innen fogunk tovább hasítani, ez itt a Face Night Show a 99,5-ön Baukó Évával. És Dukai Gergővel. Akit a BV-ből a francokat, akiket a BV-ből ismerhettek. Molnár Alexandrát tudod ki? Alexandra Igen. Na, úgy ismertem meg ezt a pszichiáteremet, hogy neki volt a posia. De tudod milyen az a csávó? Olyan 38. De nem a Jerzsi. Nem a Jerzsi, Jaj, Jerzsit láttam a Bakai partinál, kezdi, ha mi az a parti, ez a Bakai parti, de én már 5 éve jártam oda, mert ez tudod a Bakainak a szülinapja szokott lenni. Valami ocsmány, szőkehajú, dagadt picsával. De Jerzsi, azt tudod, hogy neveztük el a villába? Gyagyás Uri. Na. De tudod, a gumimaciba volt. De a picit Ugye? Annyira buta szegény. Picit ide. Itt hagyom elszívni. Menj, bazász, gyere. Jó, hol, merre kell? Itt kimész, és akkor a folyosón jobbra. Az az irány. Aha.